A horvát testvérváros képviselői a fák árnyékában várják a születi mulatság kezdetét. Szoros kapcsolatot ápolnak a nagyatádi fürjecskékkel. Most 6 év után újra valahogy összejöttünk egymással, ők meghívtak minket a városi ünnepségükön, mi meg visszahívtuk őket, és hát így indul ez a folklór barátság, mert egy a cél, a folklór szeretete, művelése, mindenki maga nemzeti táncára büszke. De nagyon szép. Köszönöm. Szépek vagytok. Csodás. A születi mulatságon jól láthatóan nem csak a fiataloknak jött meg a kedvük az udvarláshoz. Sokan csinos és népies ruhát öltöttek, akik a felvonuláson részt akartak venni. Zeneszóval szólították a felvonulókat a színpadhoz, ahol az új kisbíró köszöntötte a tömeget. Iszákos Hordósi Jónás a becsületes nevem. Nem iszok túl gyakran, csak amikor tehetem. Nem is, már dédapám is furkós bottal járta a szőlőt, gyümölcstolvajok hátán koptatta a vesszőt. A kisbíró a születi felvonuláson való részvételre hívta a nagyatádiakat. Mint a polgármester mondta, a mulatság a születi hagyomány része. Folytatódik a hagyomány, a nagyon régi hagyomány, hogy így születtájt, szület után a gazdák a sok-sok munka után mulatoznak, születi mulatságot tartanak. Ezt a hagyományt folytatjuk itt Nagyatádon, és örülök, hogy ilyen sokan eljöttek. A születi felvonulást a lovasok és lovaskocsik vezették. A szekereken szállították a muzsikásokat is, akiket nem kellett biztatni a zenélésre. Az egyik szekéren hordóból osztották a fehér bort a szomjas felvonulóknak. Senkit nem hagytak ki a kóstolásból. Színpompás kavalkádként vonult végig a tömeg Nagyatád utcáin. A hunyadi napi helyszínen folytatódott a születi mulatság. A lovas bemutatókat követően a felvonulók közül többen színpadra álltak. A borlovagok is saját műsorral készültek. Húzátok, cigányok, estétől reggelig, a sörtől, a bortól, a szép láncsoktól, a bánatom elhúzik. A lovagok a remek éneklés mellett a bor nagy szakértői is. Így a soros elnöküket kérdeztük arról, hogy milyen is a jó bor. Jó bor? Én azt mondom, az a jó bor, amit én szívesen iszok, szeretek és érzem, hogy bort iszok. Az a sajátos tulajdonság az, hogy akkor jó a bor, ha én is jó vagyok hozzá. Ha én szeretem a bort, illetve a szőlőt, mert úgy, akkor ő is szeret engem. Tehát ez kölcsönös oda-vissza. Táncos műsorokkal folytatódott a mulatság. Feléptek a nagyatádi fürjecskék és a Kút Krizevcsi néptánc csoport. A kisbíró is igyekezett jó kapcsolatot kialakítani a horvát küldöttséggel. A születi felvonulás résztvevői ezután visszatértek a Szent István parkba. Itt a túlzásba vitt borfogyasztást lehetett ellensúlyozni egy kis zsíros kenyér elfogyasztásával.
150 liter borral, 40 kg kenyérrel, 10 kg lilahagymával és 8 kg zsírral készültünk a mai rendezvényre a fellépők mellett. Több mint 20-an dolgoztunk azért, hogy mire visszaérünk a térre, addigra megterített asztal várja a vendégeket, a lovasokat, a lovaskocsisokat, a felvonulókat, a nyugdíjasokat, a fiatalokat, az időseket, mindenkit. Köszönjük szépen, hogy ilyen sokan velünk tartanak, és tartsanak velünk jövőre is. Ezután a táncos lábak tovább döngették a színpadot. A Fürjecskék egyik legjobban várt napja a születi felvonulás. Éppen ez kötődik legjobban a mi táncművészetünkhöz, a szület, mint hagyományos ünnepség, és ilyenkor van lehetőség, hogy mindenki fellépjen és szerepeljen, és díszítsük a műsorral ezt az egész programot. És amíg a színpadon táncoltak, tovább fogyott a zsíros kenyér, és persze a folyóbor a születi mulatság jegyében. Nagyon finom.